Babit Tivadart és Josipát, Budinszki Ivánát, Buják Róbertet, Erikát, Bernadettet és Balást, Buzadzsit Ineszt és Lídiát, Dujmovics Dénest, Fica Józsefet, Foki Marikát, Gárit Klárát, Anteát és Dénkot, Garai Jánost, Juliannát és Zsoltot, Holtert Gyulát és Rozáliát, Jokszimovics Szendit, Kedves Inkát és Natáliát, Kele Zsoltot, Mijkovics Melindát, Molnár Márkot, Mudri Bránkot, Orosz Attillát és Gábort, Péter Mihályt, Rica Emilt, Tóth Zsaklinát, Vida Katarinát, Zrinyalin Katalin és Marinát. És köszöntök minden kedves vendéget, akik eljöttek, hogy tanúi legyenek a honosított, illetve a visszahonosítottak ünnepélyes eskütételének. Kedves honosított és visszahonosított állampolgárok! Szeretettel köszöntöm Önöket magyar állampolgárrá válásuk alkalmából. Magyarország elnöke kérelmükre honosította, illetve visszahonosította Önöket. Magyar állampolgárrá válásukhoz már csak az szükséges, hogy Hercegszántok község polgármestere előtt az Önök választása szerint esküt, illetve fogadalmat tegyenek. Megkérném Önöket, hogy a polgármester úr előtt tegyék le az esküt. Ehhez szíveskedjenek felállni. Meg fogok állni az én után, ott legyenek kedvesek a saját nevüket mondani. Én, most a nevet, esküszöm, hogy Magyarországot hazámnak tekintem. Magyarországnak hű állampolgára leszek. Az alaptörvényt és a jogszabályokat tiszteletbe tartom és megtartom. Hazámat erőmhöz mérten megvédem. Képességeimnek megfelelően szolgálom. Isten engem úgy segéljen. És mindenkit fogok végszó szerint szólítani, ide fáradnak, aláírják majd a eskü letételéről szóló iratot, és akkor átadjuk a honosítási jogozatokat. Babit Tivadar. Neked is oly reményt ad minden nap, adj esélyt a rejtett álmodnak, életéd valóra váltanak, tégy ma esküt rá. Sápadt világ, a tél visszatért, mint a bántó hibák. Könyv vár megint a jóslat szerint, hát változtass, írd át. Állatos bázált ajtók mögött, harctánc a prédás a hajtók között. Elbújt a pont az ég szomja
tól, a szárnyad most használ. Neked is új reményt ad minden nap, adj esélyt a rejtett álmodnak, a szíved még valóra váltanál, tégy ma esküdt rám. A szeretet új erőt ad minden nap, sorsom is csak tőled változhat, senki nincs, ki álmod áthozná, tégy ma esküdt rám. Gratulálok a számforgásának. Szélcsendre vágyó tépett világ, túl gyors hajó, könnyen téveszt irány. Hol vágja part, hol nem ér több vihar, a térkép rossz hír át. Álomvilágból ül olcsó csalás, de tűz kell, nem varázs. Neked is új reményt ad minden nap, adj esélyt a rejtett álmodnak, a szíved még valóra váltanál, tégy ma esküdt rám. A szeretet új erőt ad minden nap, sorsom is csak tőled változhat, senki nincs, ki álmod áthozná, tégy ma esküdt rám. Neked is új reményt ad minden nap, adj esélyt a rejtett álmodnak, a szíved rég valóra váltanál, tégy ma esküdt rám. A szeretet új erőt ad minden, sorsom is csak tőled változhat, senki nincs, ki álmod áthozná, tégy ma esküdt rám. Gratulálok a számforgásának. Gratulálok a Foki Marika.
János. Garai Julianna. Garai Zsolt. Holger Gyula és Rozália. Jó szép visszaélés.
Keres Natália. Gratulálok az állampolgárságához. Gratulálok az állampolgárságához. Mikovics Melinda. Hogy vigye a hazát, bárhol
nap nem akart, mégis vérben gázolt a lába, a történelem macsorába. Nyújts feléje végül vacsoram, magyar ne legyen boldogtalan, bárhol is él a nagyvilágban, adjon Isten áldást reája. A nagyvilágban adjon az Isten áldást reája. Itt születtünk ezen a tájon, itt villatott az édesanyám, itt indultál el az útra, s itt jártak ki az iskolát, itt élnek a barátaid, és itt találtad meg szerelmedet, nagy világon, kívül nincs máshol helyed. Itt fogadtad szívednek az írás és a gondolatot, itt eszméltél magadnak, itt volt mindig az otthon, most itt mondják nekünk, elvakult sötét, keres magadnak máshol hazát. Hogy itt mondom, az vagy, akinek tartom magam, még akkor is, ha szembe fúj a szél. Előtt vele, hogy mit mondom, az vagy, akinek tartom magam, ne feledd el, hogy szabadnak születtél. Nehogy, hogy lelked miért összeköt, Tisztelt honfitársaim! Ezzel a megszólítással köszöntöm Önöket, amelyet oly méltatlan hosszú évtizedeken keresztül kénytelenek voltunk mellőzni. Azért jöttünk ma össze, hogy igazságot tegyünk, visszaadjunk egy olyan kincset, egy olyan jogos jussot, amit elvettek Önöktől, szüleiktől, nagyszüleiktől. A 20. század viharai, igazságtalan békediktátumai sok felét szakították hazánkat. A nemzeti összetartozás melletti tanúságtételről szóló törvényben az országgyűlés kinyilvánította, hogy a több állam fennhatósága alá vettetett magyarság minden tagja és közössége része az egységes magyar nemzetnek, melyek államhatárok feletti összetartozása valóság, és egyúttal a magyarok személyes és közösség önazonosságának meghatározó eleme. Ez állásfoglalás amellett, hogy a mindenkori magyar állam és a mindenkori magyar kormány a jövőben nem csak felelősséget érez, hanem felelősséget visel a történelem során hazától elszakított közösségek iránt. Trianont, az ország fizikai megcsonkítását követően pusztultunk és vesztünk. Oldott kévekén szét is hullhatott volna nemzetünk. De a lélekben szorosan összefűzött kévét, lelkileg összetartozó venyigét nehéz széttördelni. A magyarság szétmorzsolódása 90 év alatt hatalmas volt, de a nemzeti együvé tartozás érzése megmaradt. A magyarság tudatában tovább él a történelmi Magyarország. A Kárpát-medencében egy olyan nemzet él, amelyet közös értékek és közös gondolkodás köt össze.
az országhatárok fölött átívelően él a nemzeti nyelv, a hagyományőrzés és a közös viselkedési normák. A magyar nemzet egységes, ami azt jelenti, hogy olyan közös identitásunk van, ami összeköt minket, bárhol is éljünk a világban. Magyarnak lenni soha nem volt könnyű. Ma sem az, amikor a magyarságon, illetve Magyarországon keresztül támadják az alapvető emberi normát befolyásoló keresztényi értékrendet, a nemzet alappillérét, a családot és a hazát. Mi ennek a gyűlöletnek az oka? A valódi oka az, hogy hazánk olyan alapvető emberi értékek mellé állt oda, melyeket ma sokan lerombolni szeretnének. A magyarság érzése, tudata minden magyarnak a szívében, lelkében él. És annyi bal szerencse közt, oly sok viszály után, megfogyva bár, de törve nem, él nemzete hazán. A nemzetrészek összetartozásának fontos pillére lett a magyar állampolgárság megszerzésének könnyített lehetősége. Lehetővé vált az állampolgárság megszerzése a szülőföld elhagyása nélkül. Ideje volt már, ha a magyar nemzet részéről és sorsáról beszélünk, ne fájdalommal teljen meg a lélek, hanem az együttlét örömével. Aki igényli a magyar állampolgárságot, az tulajdonképpen a nemzethez tartozását fejezi ki. A 2004-es népszavazás csúfos eredménye mély sebeket ejtett a határon túliakban. Most nem a sebek feltépése, hanem azok gyógyítása a cél. Ezért most köszönet és tisztelet jár önöknek, hogy most mégis itt vannak. Soha nem volt nagyobb szükségünk a nemzeti imánkba leírtakra, mint most. Igen, Isten áld meg és segítsd a magyart. Csak remélni tudjuk, hogy jaj azoknak, aki a Szent Korona országát támadja, és báránybőrbe öltözött farkasként viselkednek az országunkkal szembe, a nagyobb haszon reményében, hogy ellehetetlenítsék és igába hajtsák a magyart. Az állampolgárság kezdet. Annak a kezdete, hogy Magyarország a magyar nemzet által kiteljesedhet, megerősödhet és gyarapodhat. Sokszor tűnődöm azon, hogy vajon nekünk, akik születésünktől fogva részesültünk mindazokban a javakban és áldásokban, melyet a magyar állam jut át polgárainak, nekünk vajon nem kellene letennünk az esküt. Nem csak a magyar állampolgárságot igénylők, hanem a magyar nemzet, a herceg szántó települése számára is történelmi pillanat, az eskütételi ünnepség. Olyan pillanat ez, amelyre az ember idősebb korában is szívesen emlékszik majd vissza. Mostantól fogva önök egy kicsit szántóiak is lettek az állampolgárságuk mellett. Légy híve rendületlenül, hazádnak ó magyar, ez éltető, s ha elbuká, hantyával ez eltakar. Nem önök csatlakoztak hozzánk, hanem mi önökhöz. Segítsenek a nemzetté válás útján, mert sajnos nép és silányodott a határon belüli magyar nemzet. Önök otthonról érkeztek, és hazajöttek. Elsőként fogadják tőlem a gratulációt, és az erre az eseményre készült kerámia plakettet, magyar állampolgár felirattal, melyen településünk címere van, a magyarok nagyasszonyával. Isten éltesse önöket sokáig magyarságukban.
Engedjék meg, hogy most a végén mindenkivel kocincsunk a magyar állampolgárrá válásukhoz, és gratuláljunk.